Kezdjük egy ilyen bevezető kérdéssel, hogy kérlek mesélj arról, hogy hogyan kezdődött a kapcsolatod a méhészettel és a mezőgazdasággal. Esetleg, hogyha mesélni a családi gazdaságról is egy pár mondatot előállítani. Hát a mezőgazdasággal való kapcsolatom az úgymond a családban mindig volt úgymond egy ilyen fenntartásra, meg hobbi, meg a kettőnek egy alap mellékjövedelemre elegendő mezőgazdasági tevékenység, de a méhészet az nem volt része, ez úgymond szőlő volt, egy kevés gyümölcs, meg némi állattartás. A méhészet az úgy 2003 körül, liceumos éveim végén kerültek be, valahol úgymond megtetszett a dolog, aztán volt a szomszédunkban egy öreg bácsi, aki már úgymond lemondott a dolgokról, aztán ketten egy kicsit jobban nekifogtunk megint. Nekem jó jött a segítség, vagyis a tudásba való segítség az elején, neki meg a társaság, meg mind a kettőnknek jól jött. Aztán így kialakult egy ilyen méhészeten alapuló barátság, meg a méhek iránti úgymond szeretet is, meg barátság is, egy hosszabb tanulási fázisnak az eleje. Igen, tehát a tanulmányaim az igazából kertészmérnöki szakon kezdődtek el, mármint az egyetemi tanulmányaim. Ez az idő alatt is már egy érdekvédelmi szervezetnél úgymond besegítettem, illetve együtt dolgoztam velük pályázatírásokban, azoknak a végigvitelében, illetve a gazdákkal való kapcsolattartásban. Tehát ez volt az, ami úgymond közel vitt jobban a gazdatársadalomhoz, és tudtam mélyebben kapcsolódni, jobban be tudtam kapcsolódni az ők életükbe, hogy később úgymond a szakmai fejlődéssel, illetve korban való odaéréssel tudjak nekik segíteni a mindennapi munkájukba, és hogy elfogadjanak igazából. Akkor van értéke a munkámnak ebben a körben, hogyha tudok nekik igazából olyan dolgokba segíteni, amire ők már nem, vagy még nem, tehát nagyon nehezen hajlanak a papírmunkákra, tehát azokra a bürokratikus dolgokra, amiket el kell végezzenek. Ezekben, illetve közösségépítésben is tudunk, tehát a rendezvényeink által azzal, hogy bizonyos témakörökben például a gyümölcstermesztőket összegyűjtsük egy napra, 2 napra, ez nekik is, nekem is egy jó kapcsolatteremtési lehetőség, illetve tehát jó körök tudnak kialakulni, amiből szakmailag, de nem csak szakmailag, emberileg is jól jövünk ki, illetve közösség tud formálódni, vagy fenntartódni, mert sok esetben olyan emberek jelennek meg rendezvényeken, akiket akár az egyetem óta, vagy utána nagyon sokáig nem láttam. De ugyanúgy a szakmában vannak ők is, és bizonyos érdeklődési körökön, ezeken a rendezvényeken keresztül akár tudunk kapcsolódni újra. Nem csak gazdákkal, hanem ugyanúgy a szakmában lévő kollégákkal is egy fontos kapcsolódási pont. Azt gondolom, hogy a családi gazdaságoknak, illetve annak, hogy azt a tudást, amit tanultunk öregektől, illetve magát azt a képességet, hogy magunknak élelmet állítsunk elő, ez egy létfontosságú dolog, hogy tovább vigyük. Tehát az, hogy méhészkedni tudjunk, hogy azon a kevés földön, ami esetleg egy családi gazdasághoz tartozik, bármikor azt a tudást tovább adjuk a gyerekeinknek, hogy bármikor képesek legyenek önállóan, ha muszáj, úgymond fenntartani az életet és továbbvinni, ez egy nem tudom, hogyha elképzelhető a családi gazdaságok nélkül, ezek a kis falusi közösségek nélkül. Mert máshol ez nem fog lehetséges lenni, hogy a mindennapok
dolgait is. Tehát így szép, hogyha többieknek beszélünk róla, meg tetszik nekik, de azt, hogy a mindennapokban ez mit jelent, azt nem lehet másképp megtanulni. Vagy érezni, hogy mi ennek a lényege, illetve az értéke is. Ezért például én mindig a fiamnak mindig elmagyarázom, hogyha egy föld mellett vagyunk, hogy miért fontos, hogy legyen nekünk földünk, saját területünk, és hogy azzal mit lehet elérni. Még akkor is, hogyha nem feltétlenül anyagi javakról beszélünk itt, hanem egy létbiztonságról, illetve egy tudásnak a továbbvitelét, ami akár egy generációval is úgy kieshet, hogy utána borzasztó erőfeszítésbe telik ugyanazokat a dolgokat újra megtanulni, vagy hasonlóképpen egy olyan szintre újra felhozni, hogy képes legyen akár szükség esetén, ha nem is teljesen ellátni magát, de részben hozzátenni. Én azt gondolom, hogy ez a példa, amit itt látunk Szlovéniában, ez egy jó példa erre, hogy nagyon korai stádiumban érzékenyítsük a gyermekeket afele, hogy megismerjék a művészeteket, az abban való munkát. Igazából én is így kerültem legelőször kontaktusba a méhekkel, hogy úgy általános iskolában a biológia tanárnő volt, aki elvitt minket egy méhészetbe. Akkor még nem ragadott meg a dolog, vagyis akkor már láttam, hogy kb. Miről van szó, de később az is sokat segített abban, hogy közelebb kerüljek a méhészethez. Illetve ez egy jó megoldás, hogy korai fázisban megismerkedtetni a... És ha mondjuk olyanokról beszélünk, akik felé a szakma felé orientálódnak egy kicsit, hogy szeretnék kitanulni, nem tudom, sok nehézséggel találkoznak ennek kapcsán, mi az, amit így útra valóul? Az a kérdés, hogy valaki ezt megélhetési forrásként szeretné, vagy mellékjövedelemként, vagy hobbiként. A három szerintem teljesen más hozzáállást igényel. Tehát hobbimész, bárki bármikor lehet, még egy mellékjövedelem összehozása se olyan vészes, viszont a mészetből való megélés az utóbbi időben azért nem is volt soha ennek olyan nagy hagyománya, viszont kevés periódust bizonyos családok úgymond tudták ezt művelni. Nem hiszem, hogy ez lenne tovább is a megfelelő út. Tehát, hogy teljes megélhetési művészetek fele hajtsunk. Jó lenne. Tehát ott is sokat tudna segíteni úgymond a méhészetnek a népszerűsítésén, illetve hogy közelebb kerüljön. Tehát a mézfogyasztásnak például a személyenkénti éves mézfogyasztást ez akár tudná emelni, így a méhészeknek a munkáját, illetve annak az eredményét eléggé tudná segíteni. Ez nálunk még nem annyira népszerű, de lassan nálunk elég elterjedt volt a jövedelemszerzésből való méhészkedés, illetve nagy felvásárlóknak való termelés, amit lassan azért nagyon sokan átértékelnek. És ebben viszont nagy szerepe lehet a különböző bemutató méhészeteknek, turisztikai vagy más oktatási célú bemutató méhészeteknek. Méhek, most zárójelben mondom, hogy a méhek előttünk voltak, és valószínűleg utánunk is lesznek. De zárójelben kivághatod. Hát a fenntarthatóság az annyit fűznék inkább, hogy igazából a méhek, amivel leginkább szenvednek, vagy a legtöbb kihívás, ami őket éri ebbe a periódusba, az nagyrészt emberi tevékenységnek az eredménye. Nem tudom, hogy nem hiszem, hogy van más
kihívásuk, mind a velünk való együttélés. Tehát a méhészkedéshez azért általában mindig választottunk először egy segítőt, tehát valakinél elkezdtünk tanulni. Nem nehéz minden esetben, akár új szakma, akár új állattartás vagy méhészet úgy nekifogni, hogy a semmiből. Tehát lehet elméleti tapasztalatra, vagy elméleti tudásra szert tenni, de a gyakorlatot azt egy valamennyi ideig azért egy már gyakorló méhész mellett érdemes elkezdeni. Ahogy te is csináltad. Igen, tehát azt mondhatom, hogy az első pár évben attól a pár embertől, akivel úgymond közben elkezdtem vándorolni, vagy folytattam, tehát tudok mondani, vagy tudnék 2-3 olyan meghatározó személyt mondani, akitől többet tanultam majdnem, vagy hasonlóan annyit tanultam, mint a könyvekből. Gyakorlatban. Tehát azt, amit én elméletben tanultam, azt velük tudtam. Tehát mikor vándorméhészetről van szó, azt nagyon nehéz könyvekből megtanulni. Tehát ott például egy olyan ember mellett voltam, olyan mellett is, aki már 40 éve minden évben végigjárta ezt az útvonalat. Akkor azt javaslod, hogy legyen egy mentora mindenkinek. Igen, mindenkinek. Legalább egy. De akár több is lehet, mert úgy gondolom, nekem az is segített, hogy nem csak egy volt. Volt olyan, aki egyszerű méhész volt, tehát egyszerű paraszt gondolkozással, illetve volt olyan is, aki pedig nagyon olvasott volt. Tehát és mind a kettő nagyon, tehát az egyik nagyon gyakorlatias volt, kevesebb elméleti tudással, a másik meg nagyon sok elméleti tudással volt, de a gyakorlatban nehezebben tudta véghez vinni, vagy beépíteni. És azt gondolom, hogy mind a kettőtől lehetett sokat tanulni.